Milyen autó ez egyébként? Mi az? Valami amerikai. Én ne. Hány hullás? 5. 6, legalább 6. Teljesen mindegy. Jel, ezt mutasd már meg. Csináltam egy ilyet. Fogyasztás változó. Annyira elbeszél. Sziasztok, itt vagyunk Mezőkovácsházán, és az apropója, amiért itt vagyunk, hogy én hazalátogattam Tájföldről, és felraktam egy hirdetést, hogy ki szeretne részt venni ebbe, és a Simon Gábor, kedves barátunk teljesen király módon bevállalta. Okay. Én meg becsatlakoztam idegenvezetőnek, ugye a Thailand ember mellé egy Lowland ember, kiválasztottuk a legmelegebb napot, és szerintem az ország legmelegebb alföldi pontját, a legmelegebb időszakban, mint ami dél 1 óra van, de ami igazán meleg, hát, ahogy az angol mondja, a Bonneville. Milyen autó ez egyébként? Mi az? Valami amerikai. Én ne. Évjárat, ilyenre gondoltam. 1968-as Pontiac Bonneville. Oké, és ugye 400-as motor van benne. 400-as motorral, így van. És hogy kezdődött nálad ez az amerikai autós dolog? Honnan jutottál erre, hogy neked kell egy Pontiac Bonneville? Hát 16-17 évvel ezelőtt itt Magyarországon egy helyi vállalkozás hozott, hogy importált egy másik ilyen autót. Igen. Akkor azt elmentünk megnézni, kíváncsiságból, hogy élőben milyen egy ilyen autó, és onnastól ez szerelem lett. Tehát mióta van meg neked? Lassan 2 éve. És ez magyar autó, vagy Amerikából jött, vagy Hollandiába találtunk rá, Hollandiába? Oké. így van, és személyesen ugye kiutaztunk, és így vásároltuk meg. És neked pont ez kellett, 68-as Bonneville. Pontosan ez. Iák. Pontosan ez Ponti kellett. Iák. Pont Iák. Pont Iákot akart. Pont iák. És így is nézett ki akkor, vagy valami? Hát minimális csinosítgatások már történtek, meg még fognak is. Igen, terve vannak még, mi van még terve? Hát van egy kis karosszéria munka, 2 sárvédőívnél. Aha. A fényezés az így marad. Legjobb egyébként. Ez eredeti, ugye? Eredeti, így van. És van rajta. Eredeti az autó egyébként, 93 000 mérfölddel vettük körülbelül. És a motor is eredeti benne. Motor is eredeti. És ugye Illinoisból van eredetileg. Így van. Szerintem tekintsünk bele a motort Hát mindenképpen nézzünk be, ott látjuk a műszaki tartalom egyetlen látható része. Nem tudom, felfordítani nem fogjuk, hogy alá nézzünk. Igen, nézzük meg. Ja, nézzük bele. Az alföldi köbcenti mértékegységben az 6,6 liter. 6,6, így van. 6,6 literes 400-as V8, mögötte tudjuk milyen váltó van. 400-as váltóval van. 400, így van. TH 400, amit tudjuk, hogy a legjobb. Legjobb, így van. Na, bocsánat, igen, mondjad. Először nyitottuk fel a motorháztetőt, tehát annyi mindenről beszéltünk, meg azért nehéz befogadni az élményt ilyen rövid idő alatt. Először nyitottuk fel a motorháztetőt, nekem tetszik, hogy mondjuk nincs valami ilyen custom légszűrő, amik szoktak lenni. Talán hát ez a gyári légszűrő, ezt már én festettem le ilyenre. Szerintem... Hát, hogy mindig csinosítgatunk egy kicsit rajta. Ez is önmagáért beszél, tehát ezeket a blokkokat sem kell cicomázni különösebben, mert belenézel és látod, hogy ihaj. Illetve azt látod, hogy rendben van, olajak a helyükön vannak, és nem kívül. Szuper kis légkondid van, a generátorod látom, hogy az most már egy azt friss. Még előző gazdája cserélte ki. Munkahengert is úgy látom, hogy ez az is biztos cserés volt már. Dolog, igen. Valóban igaz lehet, hogy ezzel lehet kanyarodni, meg megállni, meg előre-hátra menni. Hát a fékek is újak rajta. Aha. Légkondil is működik?
Hát Mondjuk nem sajnos szoktad próbálni, azt mondtad. én nem szeretem a klímát, de lenyomást próbáztuk, és Aha. itt szivárog a kompresszor egy Mhm. picit. Ugye 20 bárral megnyomatták. Aha. Először még nem is szivárgott, de ugye mondta, hogy egy fél óráig rajta szokta hagyni, Ó, aha. és akkor utána meg is jelent. Uh-huh. Hát majd az is egyszer meg lesz Majd újítva. sorra kerül. Így van. Mondjuk amíg itt mentünk néhány utca hosszat, a teljesen ugye keret nélküli. Hát azt imádom Ajtók is benne, a- hogy egy B-oszlop. Így van, nélküli. 4 B-oszlop, és hogyha értelemszerűen mind a 4 ablakot letekered. Így van. Tehát olyan áthúzás van benne, hogy nem nagyon igényeltünk volna légkondit, mondjuk nyilván van olyan körülmény, ahol lehet, hogy kell, de nem ez a leglényegesebb dolog. Hát ja, meggyőző, és teljesen rendben van. Még csak azt akartam elmondani, hogy ugye egy kis technikai adatot is mondjunk, hogy a 400-as motor 68-ban biztos, hogy 300 fölötti lóerőt tudott, pontosan én nem tudom, hogy mennyit, 350 körül mert 4 torkú karburátor van rajta gyárilag. igen, mert még 68-ban nem volt ez a lefolytott verziók, mert ez a motor már 70-es évek közepén ez már 150-et jó esetben tudott, úgyhogy ez még megy is. Megy, így van. Még egy dolog, hogy a másik, amit nem nyitottunk fel, és akkor menjünk a közhelyek következő fokára, a hányhullás csomagtartót, és Igen, nyissuk fel. az- Nyissuk fel, és nézzünk bele, ha bár ott nem szoktak túl izgalmas dolgok lenni, de azt mindig meg kell nézni, hogy hány hulla fér bele. És még itt van egy penszilvániás parkolójegy Azt is. kaptam egyik barátomtól. Ja, oké. Amúgy nekem a Bonville, ez a lámpa, ez az évjárat, mert ugye itt minden évjáratban lényegében más fajta Így van. eleje, hátulja van, lehet, hogy oldalról még össze lehetne téveszteni, de Oh. ez a lámpaforma egy filmből van meg, szerintem tínédzserként láttam a Arnold Schwarzenegger Last Action Hero, az utolsó akció hős. Csak annyit akartam mondani, a lökhárítót, ugye azért gyártási technológiai szempontból ilyeneket csinálni annak idején, az Igen. nem egyenes műanyag szírszarok, mint most vannak. Nézd, jó. Hány hullás? 5. Tudom, 6, teljesen mindegy. legalább 6. Teljesen Hat. mindegy. Azt viszont látjuk, hogy rohadtul egészséges az a rész, ami a legkritikusabb tud lenni. Nyilván azért nem tudom kiszámolni, hogy 68-tól 2023-ig hány év van. 55. 55, elnézzük, 55-ben van, hogy így van. kis ilyen egy kis rozsdaféle, felületi rozsdaféle, meg teljesen. Eredeti matrica, hogy kell fölemelni, ugye? Ja, Itt még a lökhárítóba rakták, ugye? Így van. Ugye? Van Jól egy mondom? vágás. Aha. Azt ott kell fölemelni a kerékcseréhez. Hát várjál, ezt mutasd már meg. Csináltam egy Igen, ilyet. igen. Fogyasztás változó. Annyira elbeszéltünk. Hát igen, te úgy felkészültél reprezentációra, vagy prezentálásra. Igen, ezt is a Nyílhegy jelképe. Igen. Az állvány. Az állvány. Igen. Ez jó, a duma is a végén, hogy Ja. ne tapogasd. Hát, ja. Hát, sajnos Nem tudom, az a Van milyen jellemző, élményeid hogy vannak, ezt miért írtad? mindenki kézzel lát. Aha. Volt olyan, aki vette a Szelfiznek. bátorságot és beült, mert hogy én voltam olyan Hát találkozón- önállóan nem ültek be. Voltam olyan találkozón, ahol annyira extázisba került a kedves szemlélő, hogy beült valakinek a kocsiába anélkül, hogy itt bármiféle Megkérdezte kérdés volna. volt. Kicsit mindenki meghökkent, a gazda is. Hát mostanában szelfizés a menő, hogy itt vonaglanak rajta. Így van. Ez Hát jó. az a baj. Ugye nem is az, hogy vonaglik, hanem a táskájával, amikor Hát karcolja. klasszik. Hát mondjuk neked nem pont az a fényezésed van, ami igen, de azért igen, de- mégse De szeretem ez viszont nagyon látni. szép, a króm. Sajnos nem Aha. tudom a történetet. Hát az volt a történet, hogy minél hamarabb próbáltad elhozni a hollandos. Hát így van. Hogy ne guruljon be. és A ne mondja holland, azt, a hogy holland akkor mész át. vásárolta Amerikából, aztán ennyi a sztori. Ha? Más nem tudunk róla. Semmit nem kaptunk hozzá, semmi dokumentációt, Mhm. úgymond. Találtam benne egy pár tankolási blokkokat, még Amerikai? amerikait, így van. Amerikai. Beazonosítottad, hogy milyen évben? Hát Van rajta most dátum? nem emlékszek, van rajta dátum, igen. És sokat fizetett, vagy keveset? Keveset, Keveset? keveseget tankolt bele. Spórolós volt nagyon. Spórolós. Kislábbal használta.
léphetünk egy kérdéssel visszább. Most Léphetünk. nyilván egy Igen. picit összefoglaltuk, hogy ő ki, mi. De azért amerikai autót nem csak úgy vásárlunk, hogy egyszer csak jön, hogy én most Pontiac Bonneville, mondtad a 16 évvel ezelőtti kezdődő történetet, de ezt hozod valahonnan, hogy neked ez tetszik egyáltalán. Van-e valami élmény, van-e valami alapja, ami beégett, azt szokták mondani a retinádba. Korábban is volt amerikai autónk. Igen, azt beszéltünk, mert volt egy ilyen kis, sokszor használtuk ma, de ma ezen a napon minden tök meleg, 45 fokos, volt egy bemelegítő beszélgetés, hogy ilyen fiatalabb évjáratokkal, sőt inkább ilyen youngtimerekkel Hát igen. kocsikáztál. Hát akkoriban az volt elérhető számunkra. Aha. Aztán hát az amerikai autó szeretete meg az ki tudja, hogy honnan ered, még gyerekkorból valahonnan. Egyszer csak így születik az ember, szerintem. Emlékszel-e, meg tudnád-e nevezni, hogy röviden lezárjuk a múltat, hogy mi volt az első amerikai autód? Chrysler LHS volt. A LHS. LHS volt, így van. LHS az a 90-es évek. 94-es volt. 94-es. Hát az már Az egy nagyjából jó tud állapotú autó mindent, volt. amit egy jó kis automata, Igaz, szép, hogy az tágas, nem V8-as, de jó volt az. ez jó kis háromfeles, gondolom, Így van, háromfeles V6-os. így van. És akkor ebből lett az, hogy erről is beszéltünk, hogy Catalina, ugye nyilván testvérmodell, igen, hát beszéltünk erről a Bonneville Catalina Grand Prix, a Bonneville-nak a típusairól, de hogy pont a Bonneville, és nagyon célirányosan a Bonneville-t, nagyon célirányosan ezt az évjáratot kerested, az a számomra tök érdekes, mert hogy ugye ennek a kaszni formának a GM-en belül azért van testvére, de valahogy mégis neked ez a forma adta legjobban. Ez jó kérdés. Tehát, hogy miért jobban ez, mint mondjuk ennek a Chevy modellje, vagy... Ja, hát ugye a Pontiac név is az egy indián eredetű. Aha, és akkor... azért, igen. Ja, hát az, kicsit azért a fizimiska hordoz igen, némi indián. Jó, hát jobban élik a karakteret ez ezek szerint. Hát így van, azért nem Chevrolet, Aha. hanem Pontiac. Aha. Jó, közben azért ugye megörökítetted a bőröt. Természetesen, hát. Előtte is, mielőtt előtte is, így van. meg azóta is, Azóta is. Szintén beszéltünk róla, hogy tetoválásként örök életedre ott lesz, még ha ő neki lesz esetleg társa vagy utódja. Így van, így van. nem Igen. lehet tudni. Kamerásunk meg is mutatja. Ja. Egész jó kis. A Bonneville van rajta. Nagyon jó fotó alapján, mert meg az a bizonyos Fenders kört is rajta van, ami elméletileg része a kocsinak, de mondtad, hogy neked így sokkal jobban tetszik, és amúgy tényleg jobb. Mert elméletileg én, ha jól sejtem, a Chevynek nincs is, illetve csak a Pontiacnak volt meg ez a sárvédő, takaró, valami, de ehhez a kupé formához szerintem nem is annyira kell. Az egy kicsit olyan, hát mit tudom én, olyan papásítja, ha lehet így fogalmazni. De egyébként megvan? Megvan, igen. Jó. És ugye azt beszéltük még, hogy az eladó nem adta oda az eredeti felniket, ami lemezfelni volt. Így van. És hogy nehogy elveszítsük az üzletet, azt mondtad, hogy akkor kenje a hajára. Hát így van. És Sajnos akkor ez lett elhozva. megmakacsolta magát, mert volt egy kis, vagy némi alku, aztán már az nem tetszett neki a végén, és ebben vágott vissza, hogy nem adta ide az eredeti kerekeket. Aztán én úgy gondoltam, hogy nem bajlódunk vele, mert még meggondolja magát, és nem adja az autót a végén. Kicsit makacs volt a csávó. Világos. Úgyhogy ezek vannak rajta, és egyébként Hát teljesen korhűen. Nagyon jó, így van. Cooper, Cobra. Új gumikat kapott. Ha már itt tartunk, ez műszakilag teljesen rendben Ja, van. azt akartam mondani, hogy egyébként kerültünk is vele egy párat, tökéletesen tehát ennek működik. minden része ott van, ahol Így kell. van. Kanyarodik, világít, megáll, és megy előre-hátra. Nyilván. Nem is akárhogy. Nem túl hangos, ezt szerettük, ezt így megjegyeztük, megjegyeztük menet közben, hogy én úgy reflektáltam a dologra, hogy ezek kellőképpen látványosak ahhoz, tehát annyira kilógnak a mindennapi utcaképből, hogy semmi plusz nem kell ezekre, se ötször nagyobb hang, se Hát ötször így van, nagyobb így felni. Mert Isten igazából ezek alapból
látványosak. Pontosan. Van olyan autó, amit látványosá kell tenni, de ezek nem azok, mert ezek önmagában hordja, hogy ez teljesen szürreál tud lenni, mondjuk akár egy ilyen alföldi kisvárosban, vagy? Ez Hát az kisváros. Nem községváros. Ha itt tartunk, van-e, hát egy kisvárosról beszélünk, tehát itt azért mennek az információk, milyen infok jutnak vissza hozzád, hogy hát különcnek tartanak, bolondnak tartanak, krőzus gazdagnak, mert hogy olyan autót tartasz, ami 30 litert is megeszik, Hát tehát ez annyi ilyen közhely van, relatív. hogy biztos, hogy van Meg valami a faluban. egyébként egy letolom, hideg hogy sör kinek mi mellett. a véleménye. Amúgy oké, de hogy ezeken lehet mosolyogni, vagy Persze, hát van, aki ezeken tud durcázni, nem izgat. de nem hinném, hogy típus találkozót tudsz itt a városban Nem, tartani. nyilván nem. És amerikai autós találkozót se tudsz tartani. Van még valaki? De van valaki egyébként? Hát LHS van még 2 darab itt. Hát ennyi. Hát Hát akkor régen- a régi LHS-em az Igen. itt maradt Régen Kovácsházán. találkozókat tartottatok. Az itt vettem meg egyik barátom. Aha. Meg már nekik volt egy. Aha. Meg van egy Intrepidjük. Intrepid, ez mind ugye Így van, kutya. egy kutya. Úgyhogy hát más amerikai nem igazán van. De hogy így nem tartanak ettől nagyon különcnek, vagy mit tudom én, hányszor mozogsz vele úgy összességében? Hogy lehet az utcán, jönnek, mennek a helyiek, meg a nem helyiek, és egyszer csak elgurulsz. Hát hétvégenként Kiszok- szoktuk használni, igen. Akkor is, amikor mondjuk nem indulsz valami találkozóra, hanem kerülsz egyet. Hát az ritkábban van, de És Józsi bácsi megállít-e, hogy ez egy kicsit hasonlít a Volgához, sokaknak amit annó a tetszik, 70-es években. sokaknak tetszik, Aha. ugye, mert nem igen láttak még ilyen autót. Meddig szeretnéd megtartani? Hát Ilyen ez kérdés, nem kell rá válaszolni. a lehetőséghez képest mindig. Aha. A terve nincs az eladás. Azt mondtad, hogy felújítani se feltétlen tervezett. Tehát azt a klasszik restót, hogy most Hát így van, újra így van, fényezzük, így van. és a többi. Nyilván egy-két dolgokban talán bele kell nyújtani, talán nem biztos. Műszakilag teljesen tökéletes. Hát az úgy oké, de mit tudom én, az csak az igényesség, hogy mondjuk megcsinálod azt a néhány rohadást vagy rozsdátot hátul, Így de van. amúgy ez hozzátartozik ez az autóhoz, basszus. Ez egy élő szobor, így szobor, Így van, nyilván. ahogy itt van. Tetszik amúgy ez a megközelítés, hogy nem tervezed régebben restaurálni, hanem megőrizni Így az van, állapotát. pontosan. Ja. Nagy Igen, többségnek igen. így tetszik. Ugye, Amúgy igen. amiket hall az ember, ugye félfüllel, nem tudják, hogy ugye én vagyok a tulaj elsőre, hogyha Mhm. ott állunk egy találkozón, és akkor elmegyünk valamerre, aztán visszajövünk, és akkor én megállok ott hátul, többieket hallgatom ott, hogy mit Aha. beszélgetnek. Ugye akkor ez a patinás dolog, ez úgy mindenkinek vettem észre, bejön. hogy mindenkinek bejön. Egy dolgot nem kérdeztük meg, hogy a beltér eredeti-e, nekem annak tűnik, és hihetetlen jó állapotban van. Így van, eredeti a beltér is. Elképesztő, és hihetetlen ez a szín. Nem mondom, hogy kombináció, mert lényegében ugyanolyan színű, mint a külseje. Így van. De ez a színvilág, Nagyon eltalálták. ez nagyon tükrözi még azt a fajta beltér koncepciót, amit manapság már nem ismerünk. Tehát az a színgazdagság, Így van. ami volt, az már nem létezik. Vannak Nem most, létezik, egyre, így most van, már egyre szó színesebbek szerint. a belterek is, csak nem ez a színvilág. Tehát ez a metál, minek nevezzük, türkiz, és hogy ilyen állapotban van, mondjuk nyilván köszönheted annak, hogy ez egy Illinois, tehát nem szívta szét a nap, amíg, igen, amíg igen, az igen. USA-ban volt, az A műszerfal is hibátlan állapotban van, nincs rajta egy repedés se. Tökéletes ez a beltér. Én azt mondom, igen, hogy ezzel a majdnem tökéletes beltérrel, ez a patinás külső, ennél nem nagyon van jobb kombináció tényleg. Továbbra is kisvárosban vagyunk, az előbb mellettünk egy autó, integettek most, vagy ismerőseid voltak? Nem figyeltem, Vagy de szoktak integetni ennek az autónak? nagyon sűrűn szoktak. De konkrétan integetnek. Konkrétan, meg villognak, meg Aha. dudálnak, meg az, hogy meg ugye Hát- látszik az arcokon, hogy Az teljesen világos, de az, hogy mi váltja ki azt, hogy integetsz egy különleges tudom. autónak? Mert nyilván nem feltétlen ennek, amit egy Hát, T-modellel mennénk, valószínűleg annak is annak is integetnének. persze. Hát aki a veteránnal szimpatizál, Igen. ugye az int. Meg villog, meg ilyesmi. Ja, és akkor beltér sztereotípiák, hogy csúszkálunk az ülésen. Csúszkálunk az ülésen? Nem. Alapjában véve meg lehetne csúszni,
Mondjuk Nem. ott azon az egy-két körön, amit a fűbe lenyomtál, ott lehet, hogy így. Jó, hát ha levon a szilikon, az a biztos. Most Békés megyében vagyunk, ugye? Így van. Tehát Békés megye eleve ismert arról, hogy tehát az útjai, hát nem is tudom hol, a középkor és az újkor között van, félúton vannak. Csongrád megye se sokkal jobb. Egy-két kátyúval kevesebb van, ezzel tudjuk, hogy Csongrád megyében vagyunk. De ettől függetlenül Békés megyét szeretjük. Felhozzuk egyáltalán itt a beltérbe ő, hogy mennyit eszik, mert azt is meg kell kérdezni, mennyit eszik 100-on. Te azt mondtad, hogy olyan 20-asokkal Hát a szoktál 20-assal. számolni. Így van. 20 literrel lehet számolni. A, Ez a vegyes használat. és azt is tudjuk, hogy Lidlbe is ezzel jársz néha. Természetesen. Oké, és akkor mondjuk mi a legjellemzőbb Lidl termék? Hány darab Lidl, egy tudom én, víz fér a csomagtartóba? Fogalmam sincs. Vizet nem iszunk. Ja, tényleg, Mezőkovácsházán vagyunk. Olyan brutál meleg van, hogy mikor érkeztünk, említettél olyat, hogy pálinka. Szerintem azonos lehet a foka, meg a hőfok. Az biztos. Tehát most nem tudom, hogy inkább a napon legyünk, vagy pálinkázzunk, de ugyanaz a fok. Fogva mindenki úgy érzi, hogy az autó ajtójának a csukódása az egyenesen arányos az autónak a jóságával, minőségével. Jó van, kutya. Nézzük. Ez egy alvázas, tehát nem tud nagyon eltekeredni, akaszni. Hát, baszki, zseniális.